Hát sziasztok! Itt vagyok egy új, különleges videóval, amiben Apple termékeket fogok kicsomagolni. Igen, rendeltünk ilyen EarPodsot, meg átalakítót, szóval most ez nagyon érdekes lesz. Tudom, lehet, hogy most nagyon gyorsan bele fogok vágni, de szerintem csomagoljuk is ki. Kezdjük az EarPods-zal. Itt ez nagyon különleges, itt kell végighúzni. Jó. És van ez? Ja, itt ki kell húzni. Lehet, hogy sérült a doboz, de szerintem ez a szállítás közben lett ilyen. De egyáltalán nem okoz problémát, mert egyébként maga a termék hibátlan. Nagyon jó a csomagolás, olyan jó volt így végighúzni, nagyon érdekes. És itt lenne maga, kell kicsatolni. Érdekes. Itt is így kell. Na most ez nagyon jól jön azoknak szerintem, akiknek Apple telefonjuk van, iPhone-juk van, és sokat utaznak, vagy ilyesmi, vagy csak simán szeretnének ilyet. Ezért szerettem volna én is ilyet. Tudom, nagyon furán csomagolom ki, de még soha nem tapasztaltam semmilyen Apple terméket kicsomagolni. Na ez volt maga az EarPods. Na ez nagyon jól néz ki. Láthatjátok? Itt van rajta kis lyuk, két kis lyuk. Itt szépen és rendesen lehet látni, hogy ez bizony a jobb oldali. És itt is van valami hangszóró, vagy nem tudom ez pontosan micsoda. Részletesebben nem jártam még utána. Meg elvileg ebben valami mikrofon is van, de nem nagyon tudom. Ez furának néz ki kicsit. Eléggé vékony a kábele, de itt tapintásra nagyon jónak néz ki, és mondom, nagyon jó az anyaga. Csak nem fókuszál. Ez tetszik. És most jön a kisebb dolog, ami kevésbé lényegesebb, de ez a headphone jack-es átalakító. Most pont az én szemembe veri a fény, de így néz ki. Itt kibontom. Ez is nagyon jó. Ezt is szerintem ugyanígy ki kell így húzni. És szépen kibontom. Ezt így megfogom, szerintem így kell kihúzni. És akkor itt is van. Ez most annyira nem fontos, szóval kicsit félrerakom. Nézzük a csomag tartalmát. Az EarPodsnál. Itt nagyon jó, így fel lehet húzni, ez így nagyon jó. Itt van benne szépen a leírás. Ezt talán így végig kell rajta húzni, vagy valami.
ilyen kis lapocska is. Kicsit furának tűnik az olyan. Szerintem ennyi. Nagyjából szerintem ugyanez van ennek a csomagolásában is, csak igen, ebben nincs ilyen ez a fólia. Tudom, kicsit szerte szétraktam. Itt is van egy ilyen kis papírocska. És itt is van. Szóval nekem nagyon tetszik, nagyon jó, most megjött a csomag. Ezt is előbb kibontom. El tudjam dugni hangfalra, meg ilyenekre. Lényeg az, hogy jól jön. Nyilván, hogyha van valamilyen más ilyen fülhallgató, valakinek van ilyen más fülhallgatója, ami headphone jackkel működik, és mondjuk egy iPhone-ja van, ami már 7-esnél újabb, mert talán annál távolították el a headphone jacket, akkor annak például ez egész jól fog jönni. Nos, hát az árazás ennek ez 4000 forint körül volt, ez pedig 10.000 forint körül. Kíváncsi vagyok, hogy fog szólni. Kicsit arra rakom. Szóval kigobozom. És hát kicsit visszatekeredik, mivel úgyis akkor így volt becsomagolva. Hát, nekem egyébként eléggé tetszik, szóval nekem szerintem megérte megvenni, bár kíváncsi leszek a hangjára, mert még sosem hallgattam, vagy soha nem használtam ehhez hasonló terméket. Na szóval, csináltam pár hangpróbát, felvettem egy másik videóra, azt nem biztos, hogy belerakom. De ez abszolút ez valami fantasztikusan szól. Tényleg nem hazudtak a YouTube videóban sem, ez fantasztikus. Maxra felhangosítod, még na, olyan jól szól akkor is, meg minden. Meg a basszus is nagyon jó benne. És tényleg nagyon jó a hangja. Ezért, hogyha megkérdeznének, én azt mondanám, hogy ajánlom-e? Ajánlom. Nagyon jó. Nagyon szuper. Még ezt a hangszabályzó gombot, vagy mi ez, még nem próbáltam ki, mert ugye a telefonon
szabályoztam a hangot, ez egyszerűen nagyon jól szól. Szóval örülök, hogy megnéztétek ezt a videót, és köszönöm a figyelmet. Sziasztok!